Ébresztő, édes gazduram! Ébresztő! Mondhatnók azt is válaszul, ki korán kell, nem húhúr. Édes gazduram, reggel van? Keljen már föl! Minek? Hisz már fenn vagyok. És hogy aludt, édes gazduram? Hogyan? Ne is kérdezd. Egész álló éjjel. Csak a házikonkkal álmodtam. Én is, édes gazduram. Én is. Szép jó reggelt, barátkáim. A reggeli a konyha asztalon. Most átugrom Vandához. Készítünk nektek egy kis meglepetést. Szervusztok, viszlát! Mindegy. Egérke, nekem nincs itt maradhatnékom. Édes gazduram, akkor miért nem nézzük meg a mi kis házikonkat? Igazad van, Egérke. Az csak nem tilos, hogy még egyszer lássuk. Huh úr és az egérkéje úgy megy, mintha hazatérne. Egész kiváló ötlet, mit szólnál hozzá? Akkor kiváló, ha sikerül is. Csak ne aggódj, mindent kétszer is átszámoltam. Fogót. Csavarhúzót. Bandi, siess, nagyon szalad az idő. Jó, jó, csak hogy most már nem szabad hibáznom. Így, kész is van. Működnie kell. Ez szenzációs, ha nem most már igyekezünk, ezek mindenre képesek. Olyan rég is újra más, otthoni a ballagás, habár csupa rom a ház. Nem is olyan rémséges, édes gazduram, mint ahogy elképzeli. Mit műveltél, te kopott robot, világszégyene? Hagyd csak, nyikkanni se tud már. De építhetnék mi egy új házikot, hogyha segít, kedves gazduram. Hogyha most így látnák őket, háromszoros munkadíjjal fogadnák föl építőknek. Na hát, Egérke, ez kész gyönyörűs. Még ne, édes gazduram, még egy apró meglepetés. Ó, ez nem is házikó. Ez egy várkastély. Neked köszönhető. Ó, nem, együtt építettük, édes gazduram. Igen. Egérke, nézd csak. Hé, ti ketten már megint varázsolgattok. Dehogy, a saját kezünkkel építettük. És mától kezdve ez lesz az új otthonunk. Hiszen ez lakhatatlan. Mi lesz, ha esik az eső, vagy ha havazni fog? Mi nekünk az nem számít. Mivel, hogy itt leszünk majd otthon. És milyen fontosat csináltatok ti ketten. Meglepetésnek szántuk. Feltaláltam egy új alkatrészt, amitől szuperhú megváltozik. Próbál csak ki. Soha. Tudod, ilyet egyszer már átéltünk? Még egyszer nincs kedvünk. Semmitől se tartsatok. Kapcsoljátok be. Na, próbáljátok ki. Meglátjátok, mintha kicserélték volna.
Mit gondolsz, egérke? Hú-hú! Csak saját felelősségére, édes gazduram. Én vízben nem kapcsolnám. Ezt nyom be! Rétséges, rétségesebb rendetlenség. Mindent újjávarázsolok. Oda sem merek nézni. Nem hallva, mit egér dohog, a robot elszuperhuhog. Sikerült, látod, sikerült, hiszen ez nagyszerű. Munkálkodva jár a gép itt, a romokból házat épít. Hurrá, édes gazdurám, hurrá! Most újra tető van a fejünk fölött. Vandi, te vagy a legjobb feltaláló a Földön. Dehogy is. Én csupán szóval kellett. Kísérted szavamra, még sosem éltem át ilyet. Vandi, Vanda, köszönöm. Ez ám az egér öröm. Minden a régi rendben. Kikapcsolom magam. Szuperhú így lett a ház robot őre. Nyugalom szállt patakras erdőre. Házavatót is ült vígan az egész banda, főként egérke tán, valamint Vandi s Vanda. Huh úr kísértetkedik még néha hagyományból. Inkább kertészkedik és virágokat ápol. Nincs náluk frigider, se tévé, nincsen pálma. Egyetlen birtokuk, otthonuk kincses álma.